A kis hajó sétálni indult Berekus, Kispipi, Egérke, Hangyácska és Katica bogárka. Elérkeztek egy patakhoz. Fülödjünk meg! Brekegte Brekus, és beugrott a vízbe. Nem tudunk úszni, mondta Kispipi, Egérke, Hangyácska és Katica bogárka. Bege! Nevetett rajta Brekus. No hiszen nem sokra megyek én veletek. És úgy kacagott, hogy majdnem vízbe fújt. Nagyon megbántódott ezen Kispipi, Egérke, Hangyácska és Katica bogárka. Törték a fejüket, mi tévők legyenek. Addig-addig törték a fejüket, míg végre kitaláltak valamit. Kispipi elment és hozott egy falevelet. Egérke egy fél dióhéjat, Hangyácska egy szalmaszálat vonzott oda valahonnan. Katica bogárka pedig egy szértaszálat, és nagy buzgó munkáz láttak. A szalmaszálat bedöfték a dióhéjba, a falevelet szérnával hozzákötötték, és már is készen állt a kis hajó. A hajót vízre lökték, beleültek és elhajókáztak. Brekkus kidugta a fejét a vízből, hogy tovább nevessen rajtuk, de a kis hajó már messze járt. Utol se érheted.